teljesen érthető. Ez a mai délután legyen alkalom az egymásra figyelésre. A rohanó hétköznapjainkban legyen időnk arra, hogy egymásra tudjunk figyelni. A gyakori feszültség, a teljesítmény kényszere helyett a mai délután legyen az örömé és a szeretet megnyilvánulása. Gyermekeink óriási értéket kaptak tanítóiktól, tőletek. Ez az odaadás és ez a minta, amit közvetítettetek számukra, visszatükröződik a gyermekek viselkedésében, talán, hogyha néha nem is láttátok és nem is veszitek észre, és talán, hogy ők ezt nem is mindig érzik és érzik veletek. Az a finom kedvesség, és az a maximális következetesség, ami ezzel párosul, végigkísérte a gyerekeket a 4 év során. És Napsugár a levegőben, tündököl a rét. Kincsét az ifjú tavasz, bőven önti szét. Szántóvatok dala száll, égig nevez a madár, nézi le tüdövegéssel, közelek a nyár. Fényes idő lelke jár, belefesdől a határ, megjük, mint a harang nyelve, énekelve már. Hűen fekszem háton, szememeimben látom, földre, vízre, hegyre, írogatok egyre. 3 egész napon át bújtam el fő katonát. Gombomazott sziklafekvőt bejártam, 3 egész napon át faragta meg Furuját. Kellene kis kert bőtermő, léckapuján kis léccsemű. Kellene még 2 fakerék, s rá egy taligát föltenni. Erre szaló becskefia ide néz, oda néz, van-e hegynő hosszú kukat, ízesebb, mint a méz. Csőrit nyitja ám, burgon szaporán, Kis-bendőben minden fér igazán. Tóvize, csupon átszáll, 1 kacsa, 2 kacsa, oda császkál. Sárban 1000 kacsa, ott bogarászik, reszket a tóvize, kis elászik. Ha napsüt a rétre, a rét közepére, gyerünk gyerekek csapatostul. Hozzuk ki a labdát, rakjunk közi csapdát, csattogjon a csillagos ostor. S este a réten, a rét közepében, tündéronákra találjunk, s ha eljön az éjjel, az északi széllel oda járjon vissza az állónk. Könyv tolt, mint a ceruza, rontom, mondom, kezdődik az iskola, csak azt mondom. Kora reggel rohanás, rontom, bontom, nem könnyű a tanulás, csak azt mondom. Zsemle és vajon, én rontom, bontom, morzsát szesznek az egér, csak azt mondom. 10 percben nagy futkosás, rontom, bontom, torkot vádunk, nekiállsz, csak azt mondom. Kintről benézett szamár, rontom, bontom, iskolába sose jár, csak azt mondom. Menj el innen kicsi Kati, ne légy a tamba. Ceruzával tollal bánni, tanulni nagy munka. Meglököd a kezemet, kiborul a tinta. Dőlöngjenek a nagybetűk, fontos lesz az írka. 1-2-re befejezem a holnapi leckét, addig ügyeld, hogy is írom a nagyszét a kis célt. Esztendőre ismered az át is, B-t is, C-t is. Olvasol sok szép mesét is, tudod egy szép is. Tornászom, hogy erős legyek, ügyes legyek, szívós, mint a párduc kölyök, ezért ugrom rengedezen, mint a hinta. Fejen állni, kézen járni, gyertyamorzsa, ez se tréfa, a földre nem pottyanni, ügyetlenül, mint a béka. Kézen állok egyenesen, a bőrónak balra hátán, és a lovon átugratok, magas ívben, mint a sárkány. Repülök majd, ha megnövök, csillagokba visznek szárnyak, addig itten próbálgatom, 2 karomat, mint 2 szárnyak. Bram, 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 de nehéz a léptünk, nem nő fűszál, ahova mi lépünk. Csűrés
hombár tátad, mint az ablak, morgó rablók szemelni sem hagytak. Bram, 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 Markunkban van már is, pincel padlás, s ez a kicsi ház is. Sonka kolbász a zsákunkba pottyan, s ráadásnak a nagy pihepaplan. Morgó rablók, nagyot ettünk, ittunk, lisztet, borsót, vékonyit sem hagytunk. Jót horkoltunk pihepuha ágyban, mákszem nem sok, nem maradt a házban. Mi volnék? Vízben kaparasa volnék, vízben puha moha volnék, szélben jegenyefa volnék, földön apám fia volnék. Miért hívják a széklet éppen széknek, miért mondjuk a késre, hogy kés, és honnan tudjuk, hogy a bogja bogja? Ki adott nevet a dolgoknak legelőször? Ki volt a névadon? Ki mutogatott rá mindenre? Ez kő, ez fű, ez fenyő. Talán nem is így hívják a dolgokat igazában. Talán szomorúak is, hogy nem mondtak. Nem higgyetek a névadónak, sokkal szebb nevük van igazában. Délután néha a háztető velünk szemben, süt a nap, az ég se kékebb, mint máskor, de a háztető nem vörös, nem barna, nem is lila, hanem meszteségszínű. Ki kellene repülni az ablakon át oda messze. Milyen kár nincs itt a banánon, ha csak a felét akarom megenni, bezárhatom a maradékot. Azt hiszem, tisztelt fogok szerelni egy banánon, mondjuk 10 kopott csak. Semmit nem iszom, lehúzom a szárat, majszolok belőle, és újra behúzom. Tudsz mi? Hogy bámulnak majd az űrét? Persze ők úgy tudják, hogy nincs itt banánon. Meg ne próbáld, mondja apa, és nagyon szigorúan néz rám, és már úgy érzem, gyáva vagyok, ha meg nem próbálom. Mónáéknál úgy beszélnek a gyerekkel, mintha nagy volna. Mit gondolsz, kérdi Móna papája meg a mamája. Mit gondolsz, szerinted hogy lenne jobb? Szerinted hogy kéne csinálni? Aztán, értem. Azt mondod, lássuk csak, tényleg, tökéletesen igazad van. Vagy nem, azt hiszem ebben tévedsz. Szeretném, ha Mónáéknál nálunk lenne. Dániel, aki az osztályunkba jár, a vacsorát sóderpartinak hívja. Sódert tesztek vacsorára? Kérdeztem egyszer, mert szerintem az a sóderparti olyan lükén hangzik. Frászt, mondta Dániel. Húst teszünk, és mindenki nyomhatja a sódert, és senki sem mondja, hogy fogd be a szád. És mindig kipakolhatod, ami a szívedet nyomja, mondta Dániel, és nevetett. Mégiscsak lükén hangzik, hogy sóderparti. De ami a szívedet nyomja, az már igen. Nálunk csak olyan közönséges vacsora van. Nagymama csak ül, szól se szól, elgondolkodott. Nem hallja, hogy felhív, hogy kiabálom. Nem látja, hogy Tamás 3 sütit töm a szájába. Nagymama Fábiánra gondol. Fábián egy baba volt, kopott és csúnya, majdnem kopott. Nagymama 4 éves volt, szégyelte Fábián, és egy napszemét vödörbe dobta. De amikor a szemetes elment, elsírta magát. Nagymamának sok babája volt annak hirdeni, de mindezt elfelejtette, csak Fábián nem. Most csak ül, szót se szól, elgondolkodott. A felnőttek pusztják néha. Azt hiszik, elég összeterelni 2 alkalmas korú gyereket, és a 2 gyerek automatikusan jó haver lesz. Szeretném összeterelni papát, találomra egy alkalmas korú bácsival, és megnézni, összehaverkodnak-e. Biztosan nem akarnak. Titkos béketárgyalások, olvastam az újságban. Szerintem nem helyes, hogy titkosok a béketárgyalások. A háború bezzeg sose titkos. Egy háború, ahol egy puska se dörrent, egy háború, ahol senki se halt meg, egy háború, amit észre se vett senki, mert csak háboristák mennek oda, és ott csúnyákat gondolnak egymásról titokban. Titokban, ha. A fülünket a földre szorítjuk, egy nyári napon hallani a motozó gyökereket, amint helyüket keresik átbogaikkal átfonva egymást a talaj nagy úthálózatában. Valami szöszmötöl, egy giliszta fektet le csöveket. Micsoda zsival! Kockok suhannak Petró alagútjukban, és még van, aki ásott mer nyomni a földbe. Van hozzá között, hogy mit csinálok, és hogy mit gondolok? Van hozzá közöm, hogy mit csinálsz, és hogy mit gondolsz? Van közünk egymáshoz? Hozzám, hozzád, mindenkihez, aki véletlenül épp itt él, épp most, és akitől függ, hogy mi lesz a világ
rendes telefonszámot kérek, Bruce molesztek, és már nem ismernek senkit, csak a gyerekek, akik be is rajzoltak a képemre az újságban. Sietek, nem érek rá, leckét írni, kivinni a szemetet, kitakarítani, be kell majszolnom az egész világot, mint egy paradicsomot, mielőtt megöregszem, mielőtt meghalok. Holnap leszek 8 éves, ez persze nagyon klassz, megkapom talán a 3-as fémépítőt, abban több kerék van. Megkapom talán a legújabb Beatles lemezt, de lehet, hogy az túl sokba kerül. Nem tudom, miért tolgatom úgy az orrom, de tortát is fogok kapni, holnap leszek 8 éves, és nem leszek 7 éves soha többé. Szólalt a halkan, csak éppen, hogy halljam, levegőben erre-arra kanyarog a dallam. Utána, ha mennél, sem erre se lelnéd, elvitte az esti szellő, akárcsak a pernyét. Nem is szabadok a
És ilyen aranyosan felkészülve, számukra elvállaltam, és mondhatom, hogy nekem részem értem minden. És különösen azért nem volt értem még részem, mert én számoltam, életem összes fiúját összeszámoltam, akkor sem volt részem ennyi fiú kuziban, mint most. És akkor most meghívjuk a gyermekeket és szülőket és gyerekeket kis kólázásra, és szülőket és kezdődésre.